James túl messzire megy. Csípős téli nap volt Szodor szigetén. Vastag hótakaró fedte a földet. A mozdonyok nagyon keményen dolgoztak. James teherkocsikat húzott. Megállt a szemafornál. Percy futott be mellé a postával. Szia, James! Mondta Percy. És a szemaforja rögtön zöldre váltott. Viszlát, James! Füttyentette Percy, és egy pillanat alatt eltűnt. Én voltam itt előbb, bosszankodott James. Miért nekem kell várnom? Mert a postavonat fontosabb, mint a lassú áru, mondta a vezetője. Később, amikor James vízért ment, Thomas már ott állt a víztoronynál. Nekem kell előbb mennem, mondta Thomas izgatottan. Garantált csatlakozás vagyok. Mindenkinek fontosabb munkája van, mint nekem, dohogott James. Badarság, mondta Thomas. Mindenki tudja, hogy nagyon hasznos mozdony vagy. De James fontos mozdony is akart lenni. Később a kövérellenőr jött oda Jameshez. Szenet kell vinned minden állomásra a szigeten, mondta. Ha a tűz kialszik a várótermekben, az utasok fázni fognak és panaszkodnak majd. Ez egy nagyon fontos feladat, tette hozzá. Számíthat rám, uram, válaszolta James büszkén. A kövérellenőr elment. James izgatott volt. Fontos munka, örvendezett. Ugyan, morgott Gordon, végül is csak szenet fuvarozol. Ostobaság, vágott vissza James. Melegen fogom tartani a várótermeket. Mi lehetne ennél fontosabb? És elhúzott a víztoronyhoz. De a tartálynál sor állt. Gyerünk már, füstölgött türelmetlenül. Fontos munkám van. Várj a sorodra, gőgös gőzgép, mondta Thomas. James túl fontosnak érezte magát ahhoz, hogy várjon. Hát nem várt. A széllerakathoz sietett. Edwarddal futott össze az elágazásnál. Edward gondterheltnek tűnt, túl sok munkája volt és fáradtnak érezte magát. El tudnád vinni ezeket a kocsikat a bányába? Kérdezte. Sajnálom, Edward, de nem megy, pöffentette James. Most az enyém a legfontosabb munka az egész szigeten. És ünnepélyesen tovább gurult. James megérkezett a széntelepre. Magára kapcsolta a szenes vagonokat, és már úton is volt. James alig várta, hogy leszállíthassa a szenet. Most hasznos és fontos is vagyok, pöfögte boldogan. Aztán jött a baj. James egyre jobban pöfögött, egyre jobban robogott, és egyre jobban kimelegedett. Nem érzem jól magam, síránkozott. Végül meg kellett állnia. Kiürültek a víztartályaid, mondta a mozdonyvezető. Meg kell várnunk, míg segítség érkezik. James mellett éppen ekkor pöfögött el Edward. Légy szíves, tolj vissza a tartályhoz, kérlelte James. Sajnálom, pöfögte Edward szomorúan. Nem vitted el a vagonjaimat a bányába, így most késésben vagyok a személyvonatommal. Azzal Edward elment. De később megállt, hogy beszámoljon a jelzőőrnek Jamesről. A jelzőőr segítséget hívott, és Salty hamarosan meg is érkezett. James mellé gurult. Miért nem töltötted fel magad vízzel ma reggel, pajtás? James elmesélte, mekkora sor volt a víztoronynál. Hallom, arra sem volt időd, hogy Edwardnak segíts. Siettem, védekezett James. Az én munkám a legfontosabb a szigeten. Semmilyen munka sem fontosabb, ha egy másik mozdony bajban van, mondta Salty. És a kazánja mélyén James tudta, hogy Saltynak igaza van.
Hála Saltynak James víztartályait megtöltötték, így ismét útnak indulhatott. Be kellett hoznia a lemaradást. Aztán James meglátta Dieselt. Lerobbanva ácsorgott, és nem tűnt túl vidámnak. Először James gúnyolódni akart, de aztán eszébe jutottak Salty szavai. Semmilyen munka sem fontosabb, ha egy másik mozdony bajban van, mondta magában. És végtére is Diesel is mozdony. Gyere, Diesel! Visszatollak a fűtőházba! Dieselt tolni és vagonokat is húzni kemény munka volt. Végül James eltolta Dieselt a javítóműhelybe. De még le kellett szállítania a szenet. A szél fújt, és minden perccel hidegebb lett. James végigpöfögött az egész szigeten. Szállította a szenet az állomások várótermeiben. Mindenki örült Jamesnek. Hála neki, senki sem fázott. Másnap a kövérellenőr elment Jameshez. Mindent tudott Edward vagonjairól és James meghibásodásáról. Sajnálom, uram, mondta James. Túl fontosnak tartottam a saját munkámat. De megtanultad a leckét, és segítettél Dieselnek, mondta a kövérellenőr elégedetten. És időben leszállítottad a szenet. James, te igazán hasznos mozdony vagy. James majd szétrepett a büszkeségtől. Köszönöm, uram, mondta. Rájött, hogy hasznosnak lenni jobb, mint fontosnak.